Sziasztok, Adri vagyok, és ebben a videóban arról fogok beszélni, hogy milyen eszközökre van szükség, hogy elkezdhessd a saját ruháidat varni. Először is kezdjük a legszükségesebb dolgokkal, amire nagy valószínűséggel már a varrás legelejétől szükséged lesz. Az első, amire szükséged van, nem meglepő módon, egy varrógép. Ennek nem kell semmi különlegesnek lennie, egy egyszerű háztartási varrógép teljesen megfelelő a saját ruháid varrásához. Ha lehet, akkor a családból vagy a barátoktól kérjetek kölcsön varrógépet. Ez, amit itt láttok, nekem is a családon belül érkezett, és így tudtam kipróbálni a varrást, így nem kellett beruháznom egy varrógépre, ami viszonylag nagy kiadás, mielőtt kiderült volna, hogy egyáltalán szeretek-e varni. Ha mindenképpen vennetek kell, akkor is ajánlom, hogy másodkézből vegyetek, például Facebook Marketplace-en 20 000 forint körül már vannak értelmes, jól használható gépek. Jó, hogyha olyat néztek, ami szervizelve volt, mielőtt eladják. Abszolút nem kell sok funkciót tudnia, amit az esetek 90%-ában használunk, az az egyenes öltés, ami itt ez a 2-es funkció. A másik, amit gyakran használunk, az a cikcak öltés. Ezt fogjátok használni leginkább a szegélyek eldolgozására, arra, hogy ne foszoljon utána az anyag széle. Ami még fontos lehet, főleg, hogyha a saját pólót, bármilyen elasztikus, nyúlós anyagot akartok varni, az a stretch varrás funkció, ezt jelöli ez az SS felirat, ebből akár az egyenes varrást, akár a szélek szegésére ezt a 16-17-es funkciót fogjátok valószínűleg használni. További bónusz, hogyha gombvarró funkció is van a varrógépen, ez nagyban meg tudja gyorsítani az ilyen ruhák varrását, és szép egyenletes gombjukat tudtok varni vele. Ami még jó, ha mindenképpen a varrógépbe, az 2 alapvető varrótalp. Az első a cikcaktalp, ami az idő nagy részében a gépen lesz, ezt használjuk az egyenes és a cikcak varráshoz. A második pedig egy cipzárvarró talp, ami a neve alapján is mutatja, a cipzárok, virejtett cipzárok főleg varrásához lesz praktikus. Ami még nagyon király, hogyha van benne gomblyukvarró talp is, amit ugye együtt tudtok használni a gomblyukvarró funkcióval, ez szintén elősegíti az egyenletes gomblyukvarrást. Amint látjátok, nem kell semmi extraság, viszont ami szerintem nagyon fontos, hogy valahogyan, akár online, akár kinyomtatva a géphez legyen kézikönyv, az lesz a legjobb barátotok, higgyétek el. Nagyon sokszor el fogjátok olvasni, többször, mint valaha gondolnátok, de a legtöbb problémára és a legtöbb funkcióra nagyon jó leírást találtok benne, és nagyon érdemes, bármilyen problémába ütköztök, vagy bármit akartok csinálni, végignézni a kézikönyvet, és megnézni, hogy van-e benne megoldás. A következő eszköz az egy olló. Én egy sima háztartási konyhai ollóval kezdtem el a varrást, ez a zöld, amit itt láttok, és teljesen okés volt az elején. Minden ollót egyébként lehet úgy élesíteni, hogy alumíniumfóliát vágtok fel vele, és ez megélesíti az ollót, így könnyebben tudjátok majd az anyagokat is vágni. Ez a másik olló már egy professzionálisabb, tényleg szabó ollónak készített olló, amit látjátok, a kialakítása is teljesen más. Látszik, hogy ergonómiailag arra van kitalálva, hogy egy felület fölött vágjál valamit, ami ugye ez esetben egy asztal fölött vágni a ruhaanyagot. Szerintem viszonylag hamar érdemes befektetni egy jobb ollóba, mivel nagyon sok energiát spórolsz, hogyha mondjuk nem kell mindig átrajzolni a szabásmintát, vagy összetűzni az összes anyagot, hogy ne csúszson el, hanem van egy jó éles ollód, amivel könnyen tudod az asztal fölött vágni az anyagot, akár csak ha lesúlyozott párgyártyával vagy valamivel. Amit még használni szoktak, az a görgős vágó, vagy angolul rotary cutter. Nekem van egy, de majd később beszélni fogok erről, és hogy miért nem javaslom. Következőként jöjjenek a mérőműszerek. Elég valószínű, hogy vonalzód már most is van otthon, és igazából ezzel is elkezdhetsz varni, hogyha van hozzá valamilyen zsineged, vonalat, amit magad köré tudsz tekerni, ott, ahol amúgy a mérőszalaggal mérnéd magad, és utána ezt leméred a vonalzóval. Azonban, mivel nem egy nagy összeg, szerintem érdemes az elején beruházni mérőszalagra, amúgy se rossz, hogyha van otthon. Amint látjátok, nekem egy ilyen eléggé standard mérőszalagom van, ami nagyon jó ugye, hogy abszolút rugalmas, bárhol magad köré tudod tekerni, illetve nagyon jó, hogy a 2 oldalán különböző mértékegységek vannak, az egyiken inch, a másikon pedig centiméter, és ez nagyon sokszor hasznos lesz, ugyanis ugye egy csomó amerikai szabásminta van például, ahol sokkal kényelmesebb, hogyha nem kell folyton egy online eszközzel átváltanod egyik mértékegységet a másikba, hanem egyből a mérőszalagodon látod, hogy
ennyi inch, az hány centiméter, illetve ugyanúgy magadon le tudod mérni egyből az incset. Szóval elkezdheted vonalzóval is, de szerintem érdemes hamar beruházni egy jó kétoldalú mérőszalagra. Szintén már az elejétől szükséged lesz gombos tűre, kézivarró tűre, illetve biztos tűre. Az is lehet, hogy már amúgy is van otthon gombos tűd, nekem is volt, amikor elkezdtem varni, viszont amikor vettem, abszolút nem figyeltem rá, hogy miért veszek. Ez valami olcsó, nagy pak volt, amiben sok nagyfejű színes gombos tű van. Egyébként az, hogy a gombostűnek nagy, jól megfogható színes feje legyen, az szerintem nagyon hasznos, szóval, hogyha veszel, akkor mindenképpen ilyet vegyél szerintem. Sokkal könnyebb észrevenni a ruhába, kivenni belőle, megfogni úgy általában, és sokkal jobban megtalálod akkor is, hogyha leesik valahova. Szóval, ami volt nekem gombostű, az ilyen nagyon olcsó, és azt vettem észre, hogy ahogy beleszúrom az anyagba, így kis hurkokat nyom ki belőle az anyagból, és kvázi hibákat csinál a szép anyagomba, ami nem egy túl jó dolog, ezért viszonylag hamar elmentem egy tényleg bármilyen rövidáru boltba, és megkérdeztem őket, hogy tudok-e valami kicsit jobb minőségű, hegyesebb gombostűt venni. Abszolút nem tudom, milyen márka, azt vettem, amit adtak, és egyébként abszolút elégedett vagyok vele, semmi problémát nem csinált még az anyagokon, semmi hibát nem tett az anyagba, úgyhogy én nagyon ajánlom, főleg, hogyha még nincs otthon gombostűd, hogy egy ilyen kicsivel drágább, de jobb minőségű gombostű ruház be az elején. Ami szintén kell, ugye az egy általános kézivarró tű, ez valószínűleg már egyébként is van otthon, csomagba is lehet kapni mindenféle méretet, nagyságot, fajtát, ez mindenképpen jól jön, illetve a biztos tű az azért hasznos, hogyha gumit vagy bármit kell átvezetni az anyagban létrehozott járatokon. A következő az egy eszköz, amivel fel tudod vinni ugye az anyagra a szabásminta körvonalát. Ez klasszikusan egy szabókréta, én azonban nem szeretem ezt az eszközt, mivel egy csomó anyagon nem látszik rendesen, nagyon könnyen törik, és nehéz mindig megtalálni, karbantartani és kihegyezni mondjuk, hogy szép vonalakat tudj húzni. Ezért én beruháztam egy ilyen nedvesség hatására eltűnő tollba. Ez úgy néz ki egyébként, mint bármelyik szimpla filctoll, ugyanolyan hegye van, ugyanúgy lehet használni, egyszerűen annyi a különbség, hogyha bevizeted azt a helyet, kimosod a ruhát, akkor eltűnnek a jelölések a ruháról. Ezt is egy szimpla rövidáru boltban meg tudtam kapni. Ha jól tudom, akkor vannak más fajták is, például levegőre eltűnő és melegre eltűnő fajták, szóval itt kicsit utána nézhetsz, és kiválasztod azt, ami neked a legmegfelelőbb, meg persze maradhatsz a sima szabókrétánál is, én ezt preferálom, és ezt ajánlom. Én egy ilyen zöld színt választottam, ami elég jól látszik a legtöbb anyagon, se nem túl sötét, se nem túl világos, de többféle szín is van belőle. De ahhoz, hogy bármit felrajzoljunk, ugye létre kell jönni a szabásmintának is. A képen látható dolgokat a szabásminta létrehozásához és átmásolásához használom. Az első dolog, amit használok, az ez a széles ragasztószalag. Ez eléggé hasonlít a sima papírragasztókhoz, az, ami nekem éppen otthon volt. Ami nekem nagyon tetszik, az a szélessége. Nagyon jó ez a szélesség arra, hogyha az A4-es papírokat összeragasztom, akkor jó nagy felület jut mindkét papírra, és így sokkal könnyebben lehet utána összehajtani a szabásmintát. A következő az egy Bausz papír, ami ugye egy átlátszó papírfajta. Nekem ez az egyetem miatt van, szóval nem vettem külön. Ha teljesen kezdő vagy még, és igazából nem tudod ugye, hogy tetszeni fog-e a varrás, akkor én azt ajánlom, hogy dolgozz sima sütőpapírral, ugyanis nagyon hasonló, például mint ez a Bausz papír, az amúgy is van otthon valószínűleg, fel tudod használni másra is, így nem megy kárba az anyag, viszont hogyha később vennél valami inkább erre használatos kraftpapírt, akkor mindenképp azt ajánlom, hogy egy nagyobb szélességet vegyél, mint ami nekem van. Ez egy kb. A4-es magasságú tekercs, és nagyon sokszor össze kell két darabot ragasztanom ahhoz, hogy elég széles legyen a szabásmintához. Szóval, ha lehet, akkor szélesebbet vegyél. A harmadik eszköz az egy sima tűfilc. Én színes filceket szeretek használni ahhoz, hogy átrajzoljam a szabásmintát a nyomtatott papírról az átlátszó papírra. Jól látszik, nagyon egyszerű a használata, de mivel ez egy papír, igazából bármit is választhatsz, ami neked a preferenciád. Ő pedig ugyebár szükség van anyagra és cérnára, ahhoz, hogy bármit készíts a varrógépeddel.
Anyag tekintetében szerintem tök jó, hogyha az elején például használt ruhaboltokban veszel anyagot, a Hádát tudom ajánlani, ugyanis annak van külön lakástextil turi része. Én a kilós boltban vettem például ezt az anyagot, nagyrészt ágyneműket fogsz találni egyébként ezen a részlegen. Szerintem az ágyneműk azért királyak, mert nagyon sok szép mintát lehet, meg szép színt találni ezek között. Jó nagyok, egy-egy ilyen darabból nagyon sok anyag kijön, illetve nagyjából biztos lehetsz benne, hogy 100% pamut. Cérnák tekintetében nem kell túl kombinálni a dolgot, egy sima poliészter cérna, ami olcsó, baromi sok szín van belőle, és bármelyik rövidárú boltban kapható, az tökéletesen megfelel minden univerzális célra. Hogyha neked nagyon fontos, hogy teljesen természetes legyen, amit csinálsz, akkor vannak 100% pamut cérnák is, viszont arra készülni kell, hogy az egy drágább mulatság lesz. A következő kategóriában lévő eszközök jó, hogyha kéznél vannak, de nem feltétlenül szükségesek, vagy nem minden projekthez szükségesek, kivéve mondjuk az első kettőt, ezek majdnem a kötelező kategóriában vannak, és mindjárt meg is tudod, hogy miért. Először is vasaló, és hozzá egy vasalódeszka. A vasalás az egyik legfontosabb mozzanata a varrásnak, csak azért nem raktam a kötelező dolgok közé a vasalót, mert nem abszolút szükséges ahhoz, hogy elkezd a saját ruháidat varni, és egy kicsit nagyobb beruházás, mint mondjuk egy gombostűcsomag vagy egy mérőszalag, viszont sokkal jobbak lesznek a ruháid, hogyha a varrás teljes folyamata alatt kivasalod a különböző szegélyeket, és minden hajtást úgy csinálsz, hogy levasalod. Nem csak sokkal tisztább lesz minden vonal, és sokkal rendezettebb lesz az egész kész ruha, hanem elvileg a vasaló jobban összegyógyítja egyszerűen az anyagnak és a cérnának a rostjait, és ezáltal sokkal tartósabb lesz az a ruha, amit elkészítesz. Szóval nem abszolút szükséges ahhoz, hogy elkezd varni, de főleg, ha már van otthon, akkor mindenképpen használd, és ha meg nincs, akkor minél hamarabb vegyél egy vasalót, és hozzá egy vasalódeszkát, vagy pedig mondjuk egy húzatot, amivel át tudod alakítani az asztalodat vasalódeszkává, mert tényleg borzasztó sokat számít, és már a legelején sokkal professzionálisabbnak tudnak kinézni a ruháid, hogyha a teljes varrási folyamat alatt vasalsz. A következő szinte kötelező tárgy az egy varratbontó. Főleg a legelején eléggé valószínű, hogy sok varrást el fogsz rontani, és ezért szerintem hasznos, ez egy ilyen pár 100 forintos eszköz, hasznos már a legelején beruházni erre. A helyi rövidáru boltba biztos, hogy találsz, pár 100 forint tényleg, és egyszerűen végtelenül gyorsabb, mint ugyanezt a funkciót összehozni ollóval és gombostűvel, amit egyébként megtehetsz, de szerintem nagyon nem éri meg. És főleg, hogyha meglévő ruhákat szeretnél átalakítani, mondjuk ha veszel a turiba, és abból szeretnél egy másik ruhát csinálni, akkor elég valószínű, hogy sok varratot kell majd kibontanod, és szerintem ezért nagyon megéri beruházni egy varratbontóra már a varrási folyamat legelején. A következő eszköz az a ferdeszalag készítő. Mint láthatjátok, ilyen nem még nekem sincs, de a képen látjátok, hogy ezek általában egy csomagba jönnek, több mérettel, amivel különböző méretű ferdeszalagokat lehet gyártani, ugye keskeny anyagdarabokból. Ha még nem tudod, mi az a ferdeszalag, akkor elmondom, hogy ez egy olyan hosszú anyagcsík, ami többször be van hajtva, és általában a ruhák szélének eldolgozására használjuk, például a nyakvonalnál, vagy a ruha ujját, hogyha ugye nem csatlakozik hozzá új, hanem trikó marad például, akkor általában ilyennel fejezik be ezeket a széleket. Szóval előfordul, hogy nagyon sokat kell belőlük csinálni, és igazából időt tudsz spórolni azzal, hogyha veszel ilyen eszközöket, illetve sokkal jobb lesz a minőség konzisztencia, hogyha egy ilyen eszközön keresztül csinálod ezt a ferdeszalagot, nem pedig manuálisan hajtogatod sokszor félbe az anyagot, és ezáltal szebbek lehetnek a ruháid végeredményben is. Nem sokára én is rendelek majd egy ilyen csomagot, és akkor megmutatom majd ennek a használatát is. A következő az a már említett görgős vágó. Mint látjátok, ezen a képen nem csak a görgős vágó szerepel, ugyanis önmagában ezt az eszközt nem igazán lehet használni, egyből két másik dolog kell ahhoz, hogy rendesen használni tud. A legnagyobb problémám a görgős vágóval, hogy egyenes,
tiszta vonalak vágására, főleg több rétegen keresztül abszolút megfelel, viszont hogyha már görbült felületet, illetve sarkokat, főleg negatív sarkokat kell vágnod, akkor már abszolút problémával vagy, mert nem lehet soha biztos benne, hogy hol éri éppen az anyagot a görgő, és ezért nem tudsz olyan pontosan fordulni, olyan pontos kis részleteket, sarkokat vágni, mint egy ollóval. Ezért szerintem akkor éri meg igazából, hogyha mondjuk patchworköt akarsz csinálni, amihez ugye sok kis négyzetet kell kivágni egyenes oldallal, sok anyagon keresztül, ott megérheti ez, illetve egyből kell hozzá valószínűleg egy fém vonalzó, mivel egy műanyagot simán átvágsz vele. Nekem ez is, és a vágólap is az egyetem miatt állt rendelkezésre, mivel kellett makettezni, és én snitzerrel vágtam ezeken az eszközökön. A harmadik, ami kell, ugye az említett vágólap, ami egy ilyen gumiszerű, általában centiméteres egységekre felosztott lap, és mint mondtam, ezek már alapvetően rendelkezésre álltak, ezért is tudtam egyből használni egy ilyen görgős vágót. Szerintem abszolút nem szükséges, csak ha tudod, hogy olyan projekteket akarsz csinálni, amihez az előző indokok miatt ez hasznos lehet. Szintén egy elég projektspecifikus eszköz, ez a kis csipesz, vagy hát csipeszek, amit a képen láttok. Ezek is akkor hasznosak, hogyha több vastag vagy sok réteg anyagot kell egymáshoz fogni, amit igazából már nem tudtok átszúrni gombostűvel. Előfordul, hogy ilyen projekteket csináltok, például kabátot vagy nadrágot, aminek vastagabb anyaga van, viszont annyira ritkán fordul ez elő szerintem, hogy nem biztos, hogy érdemes beruházni rá. Nem volt egyébként olyan drága, én szintén tudtam venni a helyi méteráru boltba egy ilyen válogatás csomagot, viszont szerintem akár ruhacsipesszel, vagy például papírkapocsal is helyettesíthetitek, szóval szerintem abszolút nem fontos ilyenre beruházni, de lehet, hogy te mondjuk ezt fogod preferálni a gombostű helyett. Az utolsó kategóriánk az a haladó eszközök. Ebbe egyetlen egy tárgy van, ami overlockernek hívnak angolul, amit magyarul fedőzőnek hívnak. Ha még nem hallottál erről a gépről, igazából amit ez csinál, hogyha benézel mondjuk a pólódba, és ott a felhajtott széleken valószínűleg ennek a gépnek a munkáját látod, amíg ezek az ilyen nagyon sok cérnával, sok húrokkal készült szegélyezések. Na, ezt csinálja az overlocker. Ez egy abszolút nem szükséges eszköz, ahhoz, hogy elkezd a saját ruháidat varni. A legtöbb funkcióját ki lehet váltani a varrógép stretch varrás funkciójával, illetve a cikcak varrással. Én azért ruháztam be erre, mert biztos voltam benne, hogy minden ilyen alap ruhadarabot is magamnak szeretnék csinálni, mint például a póló, amit viszont sokkal szebben és gyorsabban meg lehet csinálni egy ilyen géppel. Ez egyébként egy igen nagy beruházás az előzőekhez képest. Én ezt a gépet használtan 60 000 forintért vettem, ilyen 60-70 000 forint körül egyébként lehet ilyeneket venni, jó állapotban. Ehhez is nagyon fontos, hogy olyan gépet keres, aminek van használati útmutatója, illetve szerintem megéri használtan venni, ugyanis újonnan dupla ennyibe kerülnek minimum ezek a gépek. Szóval ez abszolút nem egy szükséges beruházás, a legtöbb funkciója kiváltható a varrógéppel. Ennyi volt mára, köszönöm szépen a figyelmet, ha van valami kérdés vagy tanács kezdő varróknak, akkor azt írjátok meg a komment szekcióban, és nézzétek meg a többi varrással kapcsolatos tartalmamat is. Adri voltam a The Lazy Arts-tól, és köszönöm a figyelmet, sziasztok!